a termelés során nagyon vigyázunk mi a minőségre. Mikor ma pergetjük, akkor tisztán pergettünk a méheknél, utána rozsdamentes tartályokba tároljuk a mézeket, szűrjük, és azért, hogy a minősége megmaradjon. És olyan helyekre vigyük például a harsra a méheket, hogy csak harsot tudjanak onnan gyűjteni, ne legyen össze-vissza mindenféle mézek. És így tudunk minőségi mézet termelni. A helyi termékeket azért népszerűsítjük, és azt szeretjük mi is, hogy a helyi termékeket itthon el is tudjuk adni. Így például a környezetvédelemre is jó, mert nem kell annyit szállítani, és nem kell sokkal könnyebb így a helybéli termékeket eladni helyben. A címke az nagyon fontos a marketing részről, mert a termék minősége után a következő, ami eladja a terméket, az a címkézés. Nem mindegy, hogy néz ki egy kiszerelt üvegbe a méz, vagy akármilyen termék, a címke az nagyon sokat tud segíteni az eladásokban, a marketingben. A címkézés folyamatában most vettünk egy csomagolósort, aminek nagyon fontos része volt, hogy címkézze is, automatikusan címkézi minden üveget, hogy megtöltjük, mert eddig kézzel raktuk a minden címkét fel az üvegekre, most pedig géppel rakjuk, ami nagyon fontos munkaidő irányában is, és biztos pontosan rakja, szép árja címkéket mindenhol. Arra a címkéket, mikor megterveztettük, ez nagyon büszkék vagyunk, mert ma mindjárt 10. éve, és ezt ismeri mindenki, nagyon jó bevált, és akár hova megyünk, sokan ma a címkékről megismernek, hogy ez mi vagyunk, és ez a mi mézünk. Úgyhogy a címke az nagyon fontos a termékeknél, a termékek eladásánál. Hát a címkézés az egy nagyon fontos tényezőnek tartjuk. A címkékre például, ami a kötelezők, azon kívül fel szoktuk írni, hogy milyen méz, hol termeljük, a szavatosságát, és hogy a címke szép legyen. Már részben az is adja el a terméket. A címke alapján az nagyon fontos, hogy egyszer is, hogy legyen címke. Ma akkor lehet tudni, hogy valaki például vállalja azt, hogy az az ő terméke, és utána is meg lehet keresni. Aztán, hogy kinek milyen a külalakja a címkének, az tervezéstől függ, ki hogy találja el, és hogy szeretik. Minél igényesebb egy címke, annál látszik, hogy jobban áldozva van rá, és sokkal jobb. Ma, hogyha a termék megérdemli, akkor a címke is legyen szép és jó. Nehézségeket volt, amikor az okozott, hogy egyszer behozta a törvénybe, hogy nem szabadott pecsételni a garanciát, és a nyomdában nyomtattuk, ha sokat kinyomtattunk, akkor lejártak. Örökké változtatják a törvényeket, hogy mikor mit kell ráírni, és akkor olyankor újra kell tárolni a címkéket. Ezek inkább ilyen kihívások, hogy örökké figyelni kell, hogy mik a szabályok. A címkézéssel az, ami jó visszajelzéseket kaptunk. Első és a legfontosabb, hogy évek óta ez a címkénk van, és nagyon sok mézet is át tudunk adni, terméket vele, és nyertünk, mikor mézverseny van, akkor a címkézést is nyertük meg. De nekünk a legfontosabb az, hogy bizalmi, ezt ismeri mindenki, és ilyen ma bizalmi téren is ma távolról megismerik a címkénket. Az a tanácsunk, aki most akar címkét terveztetni, hogy nem áldozni kell rá, nem szabad sajnálni se az időt, se a pénzre, mert megéri a kötelező, amiket rá kell írni, hogy kötelező módon, amellett mindenki egy valami személyest készítsen, ne az legyen, hogy valakiről lemásoljuk, nem. Mindenkinek legyen egyéni, és amit tud mondani magáról, hogy csak az övé, mert az hosszú távon megéri és visszahozza az eredményt, mert akkor fogják tudni, ha jó minősége van, a termék jó minőség, utána a címkék által megtalálják a vásárlók. Hát a címkézésnél most az egyszerűség felé eleinte az volt, hogy minél színesebb legyen. Most
úgy az egyszerűségé felé hajlik, látványos kell legyen, de úgy egyszerű kell, mi a mi szempontunkból, hogy távolról észrevehető legyen, de ne legyen nagyon rikító, mert az már nem nagyon, az már átbillen a túlsó oldalra, és ott nem annyira jó az akkor. Ha túl van reklámozva valami, az sem nagyon jó mindig. Hát jövőbeli tervek, örökké fejlődni kell, örökké figyelni kell, hogy mik jelennek meg, mik a trendek, mik a szabályok, erre örökké odafigyelünk és tanulunk örökké, hogy mik kell legyen.